Chocolate Poker Open Budapest. Chocolate Poker, Chocolate Fakir. Ha már akkor így benne vagyunk. 12-24 a Kisvak A Nagyvak. Tropicana kaszinóba folytatódik a verseny, ahol Dáma Bubi hívott 50 000-ig. Már csak hárman van. A Fehér Zsolt, a Sorstek, egy szívű All in ötös semmi, Már mondtál. a király ötös Neked mondtak, hogy all in lesz. Igen, 50 000 megadta. Suhavszki Roland 1 millió 757-tel vezet. Takács Rolandnak most csak 1 millió 90 000 van. 500 000-rel harmadik. És ott a dáma. És ott a király. És ott lett volna a semmi. A semmiből is lett volna 3. A semmiből 3 lett volna, magyarul 3 szín. Hívás, megadás 50 000. Egyelőre ugye a király ötös vezet. De a Dáma Bubinak már van még egy esélye, 50 000 megadás, mert már 10-essel is nyerhet. Dámával, Bubival vagy 10-essel nyerhet. Viszont nyert a király ötös. Körötös. Milyen jó szó ez. Körötös. 150 000 és akár vissza is hívhat Romi. Hát nem ilyen. Ferenc slágerében Nem tudnék fogja. válaszolni. El kell, hogy engedd. Nem engedte el. Hogy tudják el, hogy enged? Király ötöse van, Nem te. neki, hát pont Ja. a Rominak kellett volna elengednie. Akkor énekeld el még egyszer? El kell, hogy engedd. Nyert Takács Roland a király ötöse. És ezzel elnyerte azt, hogy egy szép dalt énekelt neki Parakovács Imre. Nagyon szívesen. Ajcsák. Küldöm Bátaszékre a Kovács családnak eme szép dalt. És Ferinek a TS-ben. Hoppá! Ez És igen? hoppá. Nagyon jó. 9-es, 8-as, Bubi 9-es, Ja, ott mi, két annak 3-as mindegy, de ház. nagyon jó flop. Úgy önmagában néztem, most a többiek lapja annyira nem érdekel, csak egy ilyen jó flopot már olyan rég láttam. Egy chip. Egy 25 000-es zseton röpült be. Egy chip. Berepült. Mit tud erre mondani Fehér Zsolt? Azt, hogy eldobja. Csak az. Vagy Ólintól. De hogy tudom. Miért kell megadni ezt? Ja, 75 000-ig, ezt lehet. Ezt is lehet, igen. Ezt lehet. De most mondd, Rolikám. Feláldoztuk egy 25 000-es. Megad. Ezt a mindenségit neki. Gyerekek, mit műveltek? Hát most mi lesz? Mert egyelőre döntetlen. Egyelőre. Nem, a Bubi még befér. Hova? Hova? 2-3-as ház király közé? Melyikbe? De hát ez nem lesz ez így eldöntve. 150 000-ig. Nem hiszem el, hogy ezt megad. Nem hiszem el! Hát ezt nem hiszem el, gyerekek. Hát ilyen jól játszotok. Ilyen. Döntetlen. Most nem fér be a Bubi, eddig végig befér, de Hát de most honnan tudtad, hogy milyen föl már? Addig én döntetlen. mindent tudok. De most akármennyit hívhattok, ez már döntetlen. Igen, ebből viszonylag nehéz úgy kijönni. Mondjuk el lehet dobatni. Hogy? All-innen lehet Így van. eldobatni. All-innen el lehet dobatni. Semmi mással nem lehet. Vagy all-innal, vagy baseball ütővel lehet ezt eldobatni. De ehelyett Kisfenyő inkább hív 150 000-et. Mondjuk. Többet ne hívjál. De ez több lesz.
A lényeg az, hogy aki eddig megérezte, az most is megérzi. De ez valami szörnyűség, itt valami sokkal több jön. De most Fehér Zsoltnak, igen, ez most egy all-inbe hívja, 163 000 maradt, kérdés, hogy berakja és akkor megkapja a kassa felét. Ami egyébként érezném 1.607.000 lett ezzel, de az most nem számít bele, mert abból visszakerül a maradék. Tehát ebből... Hát ha ezt most eldobja, akkor... ha ezt eldobja, vége van. Igen, mert most a megadással már csak az egára mentheti, ezt ő is tudja, és ez nagyon nehéz megadás ilyenkor. Tehát ez rettenetes, tehát itt vége a bluffnek, ugye all-inbe hívták. És igen! Nagyon jó játékos vagy! Mind a kettő előtt leemelem a kalapom. Igaz, hogy nincs kalapom most, de én megemelem. És azt mondom, hogy gratulálok, Ez milyen fiú. kól? Hát nézd, feles. A fel... Ez milyen kól? Milyen Hát azt nem hiszem kól? el. Milyen A kól? tiéd milyen Milyen? kól Milyen volt? volt? És te milyen all-in voltál? Így van, Jézusom Mária, Hát az ezt nem milyen hiszem all-in el. így Ezt nem van. hiszem el. Gyerekek, te nem mire? vitatkozzatok, mind a Ezt ketten nem nagyszerű nem játékosok vagytok. Hát nehogy ma haragudjatok egymásra. Ezt nem hiszem el. Nagyszerű játékosok. És képzeld, hogy bedobod a lapodat. Bedobod a lapodat. Én sose dobom be a lapomat, úgyhogy tök mindegy. Ezt elhiszed? Ezt el nem hiszem. Ez szép megoldás volt. Gyönyörű volt. A Mind a hívás, bluff mind a megadás, megadás. igen. A blöffök megérzése. Gyönyörű játék volt. Rolikám, ne bosszankodj ezen, te is nagyszerűen játékos vagy, de hát van rajtad kívül más csak itt. Ilyen nagyszerűen megérezte, hogy ez bluff. A borddal játszott, és a bord én nagyon a erős borddal. volt. Igen. Két pár király. Ez egy kicsit, most egy kicsit elveszítettük a fonalat. Hát ettől én is elveszítem a fonalat, ez kétségtelen egyébként, hogy lehet, hogy... Na de hát a Rolandnak milyen megadásai voltak Ja. a semmire. Na, ez is szép parti lesz. Akkor nézzünk egy flopot. Ász 4, király 10, ász 2. Gyerünk! Milyen parti volt ez? Hallod, ez hihetetlen. Hihetetlen szép parti volt. Gyönyörű parti. Erről kérdezik. A Jenő állott? Jól látom? Maga Kovács Jenő? Maga Jenő. Szervusz Jenő, itt vagyunk. És ott a 2-es, és az ász 4-esnek egy 3-assal egy sor, és egy ász 2-esnek egy pár Fehér Zsoltnak. Check. Check. És ott egy 7-es, és semmi nem változott. Igen. Mindegy, a 2-es vezet. A 2-esnek bele kéne hívni. De nem, az ász 75, négy hív bele. persze. Mennyi? Hát a király 10-nek az egy kicsit Nekem határeset. nincs egy párom sem már fél Szép órája. lap. Ja. Szép volt. Na, de ti összeszeditek egymást. Megadás! De most jogos. És nyert az ász 2-es. Ja, Istenem, 4, 5, 6, 7. Van ott minden. És ő ezzel előbb megmondta, hogy sose adja fel. Soha nem adja fel. Ezzel most tehát. Na. Ez viszont most egy nagyon jó megadás lenne részéről. Gyerünk! 120 000. Azt mondta, sose adja föl. Megad. Gyerünk, Mert most gyerünk, már gyerünk. látja, hogy ellen... Kol! Jaj! Ász magas. Gyönyörű. Júj! De szép volt, kis Na, ha az fenyő! előbb csak körbe szaladtad az asztalt, most egy hátra szaltót. De szép volt, kis fenyő! Bocsánat. És jön föl, kis fenyő. Nem szabad pedig takásolannak így most. Nem, Idegileg. hidegből nem szabad. 54. Mert ez most egy jó lap. Igen. Megadás. Hát, Zsolti, te is megadod? De milyen szépen kiegyenlítődött a mezőny. 1 millió Meg. 84, 1 millió 97 és Meg. 872. És bármi lehet, mert itt 6 élő lap van. Csak ne 10-es jöjjön, mert az gyilkos.
Dáma Még a 10-nek dáma jó. 10-nek ez jó. A dáma 10-nek ez jó. Check. Dáma 10-nek jó. Egy bubival. Jézus Mária, mi lesz itt? Még mindig a Dáma 10 vezet, Igen, de na, 4 de szín. hát 4 szín is van. Ász. És nyert a szín! Hihetetlen, de hát nem hiszi el, hogy nyert. De, hogy nem. Tudja. Hát. 75 000. Mondjuk a 7-es, Meg itt a 10-es. 3-as? Nincs semmi drum. Színem van. Nincs semmi, csak szín. Igen, az előző két megadás megzavart a takácsrondot kicsit, úgyhogy én emelek is a vakon, 15 000 a kisvak, 30 000 a nagyvak, ante 3000. 60. 60-ig emel, de Füzes Abolynál majd eldobja. Gyöngyösnél fogja el. Igen? Mezőkövesd. Fehér Zsolt nagyvakként. All-in. All in? És ez. All-in, mondtam. Na jó, Mondtam, hogy all-in. de az egy 487 000-es már csak. Nem, mint a változtatna. Akkor 2-es ólén, igen. 487. El kell adni. Hát azért nem biztos, hogy meg kell adni. Nem olyan biztos, hogy meg kell adni. De megadta. Most gond van. Nem túl jó. Na mutasd, mire hívsz vissza. Jó. Na, várjál. Olinkó! Ja, Istenem. Várjál még, Na. mert a 8-as, 6-os Érni kell két élőlap. Ja, Isten legyen velünk mostan. Ha bubi vagy király jön föl, vége. Bubi király, Bubi király, Bubi király. Ez a 8-as, 6-osnak még egy szansz, egy 7-essel. Mamma Tehát mia. 8-as, 6-os vagy 7-es. Ász. Most már 8-as nem jó. És nyert a 6-os! Lejött a Ilyen csak a 6-os! mesébe van. Ilyen a Esküszöm, mesében van. ilyen csak a mesében. Ugye? Riverre persze, hogy ezért... A Ilyen csak a Riverre mesében lejön a van. 6-os. Na látod, Roland, most lehet bosszankodni, ez bosszantó volt. Ez bárkit bosszant.